Na, sziasztok srácok, itt lennénk egy újabb videóval, és folytatjuk a Lego Batman The Legacy of Dark Knight harmadik részét, és ugye itt hagytuk abba. Na jó, nem, hanem a tetőn, de akkor is. Amit észrevettem, hogy ez nem a ti hibátok, hanem az enyém, hogy túl nagy és nagy mennyiségű videót töltök fel, szóval, hogy maga az idő, az az 1 óra. Nem érdekel, haladjunk a sztoriba. Szóval, hogy kb. Ennyi. Hogy látom azt, hogy már kicsit túl hosszú nektek az az 1 óra szerintem. Kijelentem, hogy én se szoktam 1 órás dolgokat nézni. Szóval ilyen videókat, live-okat, ilyesmi. Csak ezért mondom. Ez nem a ti hibátok, hanem a... Meghal Batman a vízbe. És tényleg. Na jó, mindegy. Szóval kb. Csak ennyit akartam mondani. Így a videó elején. Ezzel nincs semmi baj amúgy. Csak akkor lehet, hogy most már rövidebb videók lesznek akkor ebből, és akkor inkább részekre osztom, és akkor úgy nektek is nézhetőbb. Vagy nem tudom. Ahogy szeretnétek. Ezt így döntitek el. Jó, folytassuk tovább, mert be kéne most már jut. Nem leszek jóba a vízzel, én úgy érzem. Oda fel. Oké, még egy. Dob már le. Oké. És akkor van még egy. Ja, ez. Oké. Wow. Ez a teljes map? Nem. Azt hittem, megijedtem. Jaj. Fast travel. Ja, aha, látom most már. Hogy így fogunk tudni ugrálni. Oda-vissza, hogy ne kelljen akkor a távot megtenni. Hát most menjünk vissza a Bed barlangba. Bekötöttük Jimnek a szemét, hogy ne lássa, hogy kell bejutni a barlangba. Ó, te jó ég. Jaj, ne. Batman alsóba. Hey, careful with that. It's an antique, just like its owner. Oi, cheeky. Keep it. It suits you. Aha. És megint lelövi a denevért. You should practice a bit before you take it out in public. És akkor a Gordon most megkapta azt a fegyvert, ugye? Aki kell kirobbantani. Aha, most kapta meg, oké. Hogy... Milyen hangja van ennek, halljátok? Na jó, haladjunk. Szóval igen, most már így több részes lesz, de szerintem az csak jobb. Tempting, but not quite right. Aha. This is just what we need. Ez kell nekünk. Nice. No. Let's head up and see if we can figure out what's in this bear. Hát még nem automata. Mondjuk akkor jogos a kérdés, most ebben nem akarok belemenni.
Várja. Menj le. Nézd meg, hogy erőlködnek. Le akartam menni, mert ott volt valami We need to get the gyűjthető power cucc. back on to run our analysis. Szóval... Ja, de most már mindegy. I can barely see a thing. Jó. Oké, Let's see if the haladjunk computer can tovább. tell us what Red Hood 1 is hidden in this bear. Jó. Red Hood 1 put something in this bear, but what? Let's analyze it. That'll keep us busy. We can construct my new workbench while we wait. Can't believe he's got me doing DIY in his basement. Aha. Oké. An ideal place to build. That's everything we need for the workbench. Time to build. Let's try this out. Ó. Ilyen ládát már nyitottunk ki. Kíváncsi leszek, hogy most ugyanaz a dolog lesz benne, lehet, igen. We left this here. Tek, igen. Gotham. Hát jó, oké, rendben, szóval lesznek ilyenek még Gothamben I can rendesen, de... upgrade my equipment here. És akkor lehet itt upgrade-elni. Jó, hogy... Áhá, szóval ezeket, ha összegyűjtjük, vagy ilyeneket gyűjtünk, akkor ezzel tudunk upgrade-elni. Ez király. De én most muszáj, hogy ezt upgrade-eljem, szóval hogy ez kötelező, vagy pont ez. This is exactly what I had in mind. Ezek szerint igen. Most már gyorsabban fogunk tudni beterángot dobni. Az mondjuk elég jó. Most nézzünk. Aha. Hát de csendben se lehet. Jó, mindegy, most egyelőre hagyjuk ezeket a fejlesztéseket, ez mi? Ez mondjuk tetszik. Jó, ne kapassuk el magunkat, Gordonnak meg még nem veszünk már. Az még ráér. This is taking too long. Sorry to eavesdrop, Master Bruce. If you're looking for more competent technology, maybe you should pay a visit to an old family friend at Wayne Tower. Just a thought. Oké. Of course. Jim, we're heading back to the city. Guess your computer's about as good as mine then. Ott van valami izé. Sírtan nem jut eszembe a neve, de... Mindegy. Oké, és akkor vissza a városba. Így tudunk ugrálni a barlangba, a városba. Azt láttátok, hogy senki nincs bent amúgy a autóba? Ott hagy... Na mindegy. Csak gondoltam szólok. Érdekes. Na, folytassuk. We're heading to South Island. Convenient timing. They just reopened the bridge. Na, menjünk. Bocsi. Bocs. Na, most már kezdem... Hogy kell... Kezdem érteni, hogy kell irányítani, de még... Nagyon új nekem. Na, várjál, mert erre... Át kell mennünk a hídon. Ó, de legalább lehet rendesen boostolni. Home to luxury department stores, fancy museums, and mediocre hot dogs. Mediocre? You're from Chicago. I am. Which means I'm qualified to tell you that Gotham can't do hot dogs right. Well, at least we've got better pizza. I ain't doing this. Jó. Let's just meet your contact. Akkor let's go. I still can't believe it. What a night!
Carmine Falcone behind bars, teddy bear stuffed with chemicals, secret caves hidden behind waterfalls. I mean, Oh, hey, you're hungry? hungry? I'm starved. And don't suppose you get too many hot dogs living in a cave. Gordont kint hagytuk. Most azt mondom, hogy kicsit örülök neki, mert most egy kicsit egyedül lehetünk, de fixen, hogy vissza fog érni. Vagy esetleg mással találkozunk, ki tudja. Hello. I'm here to see Mr. Lucius Fox. No. Applied Sciences in the basement. Nice card. Is that eggshell? Bruce Wayne? That's You are not gonna believe this. tasteful thickness of it. It even has a Hey, watermark. you seen a guy about my height dressed as a bat? Hang on, Janice. A bat? No. Sorry, officer. Could have sworn he came in here. It's called memory cloth. Pass the current through it. Gordon miért Any ilyen shape you want. Any shape. szerencsétlen, szóval ilyen Weave glider, developed for the GCPD. Why didn't they put it into production? rendes Batman játékokban nem ilyen volt. Szerintem. Let's just say, donut consumption in Luciusnél Gotham gondolom is majd pushed the ilyen jó average kis cop behind the ruhákat, meg aerodynamic. izéket tudnánk And they csinálni. cost $300,000. Ugye a filmben Let's see ő if we csinálja can work neki out a what your little friend is made of. ruhát, meg a különféle So, what's your interest in kütyüket, this, Wayne? eszközöket. The bear, I mean. Look, I'd rather nobody knew about. Mr. Wayne, if you don't want to tell me exactly what you're doing when I'm asked, I don't have to lie. That Aha, wasn't supposed to happen, right? No, but I should have some ha replacement nincs power cells lying energia, around here somewhere. akkor várja. Ezt nem lehet megütni, ezt mivel megnyomom, nem működik. Power cells haven't been inserted Oké, yet. akkor nézzük meg, hogy itt lent mi van. Hogy tipeg? Ez az. Minél több az upgrade point, We had a shipment annál of jobb. those Wayne Tech chips go missing. Keep an eye out for them whilst you're on your spelunking adventures. Oh, hello, szia Lucius. Te is átjöttél? Jó, mehetünk vissza. Jó. Egy. These power cells are pretty weighty. One down, two to go. De ne is Lucius, miért ütöd? Bruce, légy A szíves. few finishing touches and this could retrieve that power cell. Nincs semmi, amit... Nem, semmi. Ó, várjál, ott van fent. Mhm. That's a Hogy workbench. fog... It's where Oké. you upgrade your gadgets and gear. If you Á, have enough hogy Wayne itt is Tech lehet chips, that is. upgrade-olni. Ha? Jó. Nem baj. És kérdéses az, I'm sure Lucius has ki the parts lehet-e to venni finish this thing. esetleg. Must be in a box Nem. somewhere. Azt hittem, hogy így nem mindegy, hogy hova teszed, de ezek szerint mindegy. Oké. Ott van. Not bad, huh? Once we work out the kinks, I want to get it on the hood of an actual car. Another power cell. Jó. I'm amazed we can find anything in Akkor this. ez is valami. Ja. Great, that's two. One more and we can find out what's in that bear. Így is jó. Hogy így fel tudok mászni ide. Jó. Alright, this should be the last one. That's all the power cells. Jó. Let's hook them up to the machine and see what's in this bear. Itt ez a kábel, és akkor most be kell dugni ide a gépbe. Nagyon jó, hogy megcsinálták amúgy. Jó. Aha. Na várjál. Lehet itt forgatni, igen.
Hát nyomni nyomom, de nem történik semmi. És megnéztem billentyűzetet, de most mi van? Ja, várjál? Ahogy rezeg a kontroller, lehet, hogy valami az eleme, jó, oké, de... Ja, oké. Oké. Értem, jó, oké, bocsánat, buta voltam. Hát nyomni nyomtam, de nem működött. Ura. Vagy csak én voltam béna. HEHE, also known as Lefonium. Not dangerous in its own right, but when mixed in the right way with any number of components, quite lethal. I need to find the rest of those bears. Bears. Plural? Az komoly. Wayne residence, Alfred speaking. Alfred mit csinál? Run a trace on Red Hood's chopper. We need to find where he took those bears. Very good, sir. I need a way to cover more ground. Komoly. Would Ahogy you nyomja. mind if I borrowed these? Mr. Wayne, way I see it, all this stuff is yours anyway. Feel Na, free to come and akkor go let's if you go. please. We're always open for you, Mr. Wayne. Gordon! Jézusom. Mit keres így Gordon? Vagy Jim? Tök mindegy. Hey, why did you call me, here? We need the height to test the glide. Glide? Ne, most fogunk glide-olni? Glide. Igen? Is your helmet on too tight? You just threw me off a roof. We're No, calibrating our gliders, Jim. jó. I'm gonna calibrate those ears off if we ever Zseni. get back to solid ground. És le kell most tartanom? Nem. Aha, és így tudok nézelődni. Ezzel irány nem változtatok. These gliders are a game changer, Jim. We're no longer tied to just Tudok patrolling the lenézni, meg streets. ugye nyilván tudok The streets is where the crime is. szkennelni. Detektív módba. Aha, és hogyha esetleg hátrahúzom, akkor elkezd lefelé menni. Let's go faster. Na jó. Mondjuk ez elég furcsa. Mert Batman... Na mindegy. Let's drop onto this rooftop. Aha. Szóval értem. Aha, értem, szóval hogy ugye hosszan nyomom, de elég csak egyszer megnyomnom az át, és akkor már egy, aha, és akkor le tudok szállni. B-vel meg nyilván akkor csak leszáll simán. Let's build something to get us back into the air. I didn't sign up for this. Ez azért volt furcsa nekem, mert aztán meg hirtelen be tudod gyorsítani, így a levegőben, így nem emlékszem. Ugye a legtöbb Batman játékban ott akkor tudtál begyorsulni, hogyha a grapplerrel felmentél valahova, és így utána eldobott az erő, ugye így kilököttél. Meg ugye amikor így lefelé mentél a föld fele, és utána meg felhúztad az analógot, és akkor így tudott még messzebbre repülni Batman. Itt meg csak úgy, Must be parts around csak here we megy, could use olyan, for mint an hogyha Superman updraft. lenne. De nem az. Szóval ezért furcsa. Oké, ebből is kell majd 9-et találnom, gondolom ezen a város részem. Perhaps I can build something here. Oké. Építsük össze, mert úgy gondolom, hogy túl sokat beszélek. Excellent. Time to get airborne.
Aha. Oh, why'd I get myself into this? Na és akkor most jön ez, hogy... Igen. All units, the citizen is getting hassled by some guys in red masks at Cameron Kane Monorail Station. Hogyha That's right over meg there. tudom így húzni rendesen is. Anybody? Hello? Someone help! These red guys are trying to take my stuff! It isn't time. Halló? Hát fentről. Ennyi. Hopp. De nézzétek meg Gordon mit csinál, de csak nézzétek meg, hogy Gordon mit csinál. Can't just yet. Ó. Oh. Azt hittem rendőr, de nem, ez csak egy rendőrnek van öltözve. Szép. Legalább Gordon is segít, de érted, hogyha én meg csendesen akarom megcsinálni a dolgokat, akkor nem tudom, mert Gordon folyton beleszól. Mármint megtámadja egyből az elemit. Na ez így komoly mondjuk. GCPD. Are you okay, ma'am? Thank you, officer. Your purse. Batman-től mindenki You need megijed. to work on your people skills. Master Bruce, I got a bead on that chopper. Sending you the location now. Good work. You sound a bit peaky, if you don't mind me saying. I'll make you a nice hot cocoa when you get back. I'm not sure that's mission critical. With some of those little marshmallows you like. Affirmative. Over. Az nem semmi, amit összeépítek. Az komoly. Alfred meg egyre durvább gépeket épít. Aha, látjátok? Figyelj, és akkor, hogyha gondolom ide ebbe belemegyek, akkor még nagyobbat fogunk repülni. Jim, we're going to Ace Chemicals. Magasabbra, That's where Red igen. Hood 1 is taking those bears. És akkor itt tudunk menni. This is Montoya. Igen, ez rendesen tényleg egy glide. Így érted, nem lehet így akkor... Mert nem is kell akkor így nagyon előre húzni, de csak megnyomod, azt We're megy. close. I can Ennyi. smell it. Te. Red Hood 1's chopper is on the helipad. Ez az. Oké, nézzük meg a helikoptert. Hey, free! What? Fúj már! Down. Get off me, you... Hey, where you been? The other 3 shipments arrived hours ago. 3 more shipments. We had some trouble. We're here now, ain't we? Get moving. We need to analyze all the 3 bears. Remélem, hogy lehetőleg Find out Gordon nem what Red Hood fogja 1 is cooking. elrontani majd I'll itt give a you 2-1 it's not porridge. Hey, whoa! dolgokat. Secure the area, boys. Make sure we ain't got no... Furcsa, mert Jim olyan azt játsza, mint hogyha Robin lenne. Szóval hogy ilyen Been born with... nem is értem, mit csinál. Detective. Let's go find those bears. Na, szóval hogy Lucius, I'm gonna analyze 3 more chemicals. Can you tell me what they make when mixed with the sample I brought you earlier? Szóval szeretnék most lopakodni. A kérdés az, hogy Jim mennyire fog engem ebbe akadályozni. Szerintetek lehet olyat, hogy ráugrok?
It isn't time. Én nem tudom, mik ezek a lopakodó move-ok, de oké. Skillek, de jó. Szerintetek észreveszi az a kolléga, hogy én itt valakit elkapok? Nem. Remélem, hogy Gordon se fog egyből. Aha. Jó, hát szerintem szépen lassan csináljunk meg mindent, hogy... Maybe a bear's been left behind in one of these containers. Hello? Okay. Look, there's no way that guy made a bat-like crime-fighting suit just to wear it once. He's definitely showing up here. Kapta. Quit it! You're scaring me! Jó. Ő is kapta, van-e még valaki itt a közelbe? Van. Fú, de ők... Igen, itt most kicsit taktikásan kell csinálni, nem? De... Ahogy láttam a... Azt mondom, a konténer, igen. Konténer az mondjuk elég jó. Oké, hopp. Oké, most nem tudja senki mi van. Guess we need to find a way inside that shipping container. Hey, we got some snoopers over here. Na, és mit kezdett el Gordon csinálni? Megtámadni őket. Pont ennyit kértem a játéktól, hogy most lehetőleg ne támadja Gordon, de nem sikerült. Pedig most csak ennyit kértem amúgy, hogy lehetőleg... Menjen innen, Gordon. Már bocsánat, de... Jó ég menjen vagyunk már itt. Oké. Jó, most kezdődött el izgalmas lenni, főleg ha ennyien vagyunk. Jó, szép. Hopp. Nem mindenkit tudsz elkapni, de őt igen például. Hopp. Jó, szia. Aha, nem tudjuk úgy elkapni, csak úgy. Gordon, csak ennyit kértem, hogy... Mindegy. Okay, time to find out what he's been storing in this bear. Aha. Jó, ez úgy csak... Nem ezt akartam, de mindegy. Megcsináljuk így is, oké. Ez egy kocka. Ez az. Ez meg egy ilyen... Nem tudom, kő. De mintát veszünk igazából. That's the first chemical identified. Let's Jó, find the other egy two. megvan. You got it. Hát én most már bízok abba, hogy... Annyit szeretnék kérni, hogy Gordon ne szóljon bele semmibe. De nyilván ez túl nagy kérés lenne szerintem. Oha. Gordon, légy szíves, ne... Na, ez komoly volt. Nem? There's probably a bear left on the De train. akartam feljönni, oké. És ide. So, Red Hood 265, you having a good night? I'm not 265. It's me. It's 148. I was at your wedding. You cried in my arms and told me you'd never forget my face. Man, this whole identical uniform thing is really confusing for your average henchman, huh? Semmi. Zaklan mozdulat. It's that guy in the costume! Get it! Meg se kérdezem, hogy vettek észre, de oké. Gondolom ilyenkor... No good.
Oké, próbáljunk meg most elmenekülni. Bízok abba, hogy Gordon elment onnan. Beriasztották az egész helyet amúgy, szóval... Ja. És rendesen elrontottuk. Nem tudom, hogy tudják, hogy hol vagyunk most per pillanat. Tudják hát. Tudják, hogy hol vagyunk. Ó, gyerekek, ez így nagyon nem lesz jó. Ó, jaj, nekem. Na most rontottam el mindent. Ó, oké. Úgy kérdezitek, hogy fú, de rossz vagyok, hát most per pillanat igen, ez most kicsit ciki. Konkrétan az egész... mindenkit. Konkrétan most. Ja. Na most megpróbálom mindjárt egy kicsit. Legyen mindenki egy picit nyugodt. Honnan tudják, hogy itt vagyok? Aha. Na várja. És már csak nem tudják, hogy hol vagyunk. Ó, te jó ég! Nem csak megint azt néztem, hogy Gordon megint ott volt fönt. És tudják, hogy itt vagyok? És honnan tudják, hogy itt vagyok? Ez baj? Nincsen... Restart mission, vagy ilyenek? Szóval, hogy így nem lehet így újra kezdeni, vagy valami... Vagy most már ennyi volt, fiú, old meg. Na jó, mindegy, hát akkor megcsináljuk így. There's something down there. Oh! Gotta focus. Te hallod? I can't just yet. Mennyire... Hagyjatok már engem békében amúgy. Úgy full komolyan. Nem hiszem, hogy még mindig engem kerget mindenki. Hát most már csak nem. Ugye? Na. Na, megint tudják, hogy hol vagyok, zseni. Ezek honnan tudják? Esküszöm, ezek okosabbak. Komolyan ki kell mindenkit itt, nem. Valószínűleg lesz majd füstbomba is, de vagy jó lenne ilyenkor például. Nem akartam itt most mindenkit így. Szétütni. De mindegy, hát akkor így lesz most.
Jó. Van ez így, nem fogok hazudni. Voltak volt, amikor a rendes Batman játék, például az Arkham Knight-ba is véletlenül rácsesztem azzal, hogy hát igen, nem figyeltem oda, és így eléggé durván kaptam is. De most nézzétek meg Gordon mit csinál. Szerintetek tudják, hogy itt vagyunk? Hát most már, hogy Gordon üti őket, így fixen tudják. Az lehet, hogy engem nem tudtak eddig, hogy itt vagyok, de mivel Gordon itt van, így nagy valószínűséggel azért, de lehet, hogy csak mentegetem magam, és amúgy én voltam a hülye. Mert mondjuk még mindig nem tudom, hogy vettek észre. Mi már innen Gordon, tényleg, hát nem hiszem el. Többet ártasz, mint segítesz. Jó. Megoldottuk. Szarul, de büszkén. Na jó, mehetünk. Let's analyze the chemical hidden in this bag. Ez aztán... Ezt azt mondom, hogy ez nagyon kínos volt, de lehet, hogy csak én gondolom így. De ez nem is az? Akkor miért azt mutatja mindig? Ez az? Just one more bear to analyze. Then we can figure out what Red Hood 1 is really up to. Jó. He ain't making shampoo, Ezt a sok gárdot nem kéne magamra haragítani, szerintem, szóval itt az ideje most kicsit megint csendbe csinálni a dolgokat. Seems I found something. Aha. Jó. Ide most Gordonra lesz szükség. Arra mi van? Semmi? Azt hittem itt lesz valami, miért le lehet jönni, de nincs semmi. Time to identify this chemical. Na nézzük. Nem ez az. Oké, ez egy ilyen... Ez, igen. Ez a kő. Oké. Vagy valami szizom, nem tudom mi ez. Jó, megvan. Bocsánat ezt a hatalmas bénázást. If you mix the chemicals you just analyzed with the sample you brought me earlier, it creates an airborne toxin the likes I've never seen. Hogy, honnan tudják még mindig, hogy én hol vagyok? Most már full komolyan kérdezem. It's worse than we thought. We need to stop them from mixing these bears now. Ezek tudják, hogy amúgy hol vagyok. We need to identify Mindenki tudja, hogy most már hol vagyok. Perhaps a window or a vent. Jó. Hát próbálom csendesen a... helyzet az, hogy... erre már édes mindegy, mert most már úgyis lebuktunk, szóval csak haladjunk. Okay, boys, quick as you Ezt nagyon nem így akartam. put the plan into action. There's a plan? Yeah, and where'd you want these? Are you out of your minds? Haven't I gone over this enough times? We take one of these toys and another mixed with one of these. That'll take a while, so here's one I made earlier.
do you know? It really Így készül a nevetőgáz. We're all out of goons. Red Hood 66! Off-bal. Red Hood 89. We're moving to manufacture. Pencil in a meeting with the mayor. See what price he puts on the people of Gotham. Keep it locked. Time to break up this picnic. El kell tőle venni. Jó. Azt mégis hogy gondoljuk? Nobody's getting past me. Nobody. Cél etek, most már csak eszek. Még rímelt is. Igen. Én tényleg elhittem, hogy ez tényleg működni fog. Stun, igen. Ja, ilyenkor lehet ütni. Amikor stunnolva van. Jó. Szép. Let's strike quickly. Inkább ne gyere Gordon, jó? Maradj ki. Oké, szóval a nagy karaktereket így kell majd... Get him now. Mit csinál Gordon? Az baj most. Ja, hogy bárminek neki mehet, oké. Nézzük. Ó. És nem volt elég? Na most már elég. He's dropped the key for the elevator. Okay. Come on. Hát vannak jó. Ez egy ilyen kis... egyszerű. Nem volt nehéz. Aha. So much for criminal Jó. master. We need to build something Ide. that get us across that gap. Gordon kell. Aha. Nem, de is kell. Na, lőd el. Oké. Jó. We have what we need. Let's get building. Na, építsük csak meg. Aha. Repülésmechanika. Alright, that's all the bears in the system. Jó. Nice. I'm so glad we weren't on forklift duty. Jó, lehet csendesen is, király. De azt most megpróbáljuk csendesen, jó? Megpróbálom kijavítani a hibámat, amit az előbb nem tudtam. Bár mondjuk most épp jó lett volna az a... Azért, mert most nem tudom... Gordon, kapd el! Gyorsan! They've already started making their poison. Let's follow the pipes Kapd to el, the kapd el, mixing kapd el! room and shut this place down. Jó. Erre nincs senki, ahogy látom. Jó. Jó, akkor menjünk el erre is. Üzenét feladat. Nincs semmi, amit össze lehet gyűjteni, szóval nem azért lehet ide bejönni. Hát nem. Na mindegy. De nem, egyszerűen lehet, hogy én vagyok rossz, de engem nagyon idegesít Gordon.
Menj ma oda létsz és nézd meg mi van That ott. was a pretty unusual sound. Better go take a look. Oké. Oké. Szia. Jó. Oké, sikerült Gordonnak. Hát reméljük nem esett bele a savba, ha igen, akkor bocsi. Lehet végig menni. Jó. Elkapjuk. Wow. Nézd már meg milyen arra. Hopp. Jó. Ez most egy jó lopogadás volt. Have to stop them from making their poison. These masks will protect us from the chemicals, right? Sure, why not? Jó. Nem jó? Várj csak. Na. The chemicals are going in this direction. We need to get past the fan and find the mixer room. Így akartam. Then let's shut it down. Oké. Ja? Gordonnal le kell izé. Jó. Várjál, mert ide is be lehet menni valamiért. Érdekes. Na, let's go. Na, várjál. Ne. Nem lehet lefelé menni? Pedig van valami nagyon érdekes. Hát, kár érte. De lehet, hogy le lehet majd így kapcsolni, nem? Gotham is changing. Nem. Red Hood 1 is just the beginning. Várjál csak. Well, I guess we best get used to working together. Ó, kártyákat kellett volna összegyűjteni. Na mindegy. Jó, nem egy 100%-os végigjátszást akarok, csak ugye a sztorit, de akkor is na. Tudom, menő lett volna. I can't wait to bust this guy. Oké, gyorsan ott azt elkapjuk. Még mielőtt elmenekülne. Csak nézd már meg mi az. Hopp. Lehet így elkapni? Embert. Ha. Hát ha. Na most jó beszorítottuk magunkat, mert mindenhonnan jönnek. Jó. Gondolom ez is egy upgrade lesz, vagy valami ilyesmi. Na jó. Menjünk tovább. Thanks for helping me look for my keys, guys. Can't believe I dropped them. We're not vulnerable. Túl sokan vannak. Together in one spot. Szintén nagyon sokan vannak. Vulnerable to what? Nem szépen egyesével kell őket kiiktatni. Na mondjuk ez már egy fokkal, hogyha ketten vagytok, izgalmasabb mondjuk. Mert ugye akkor megbeszélitek, hogy akkor ki mikor merre megy, meg ilyesmi. De ugye ez a bajom, hogy ugye
Nagyon rossz lesz, hogy van ilyen aim, és akkor az ugye... Most pont jó, nem? De. Szép. Most ez nem fogja látni. Én ezt elkapom, ugye? Jó. Nagyon jó. Ó, ki fogjuk venni ezt a autóizémet, mert egyáltalán nem oda akartam dobni, de szerintem mindenki látta. Nem baj, legalább most el vannak foglalva. Mire már Gordon? Most mire vársz? Tapsra! Ó, Gordon! El se kezdtem, hogy mit csináltam. Hopp! Hát ezt nem hiszem el. Hogy jöttetek hirtelen ilyen sokan? Ó, jajjám. Nem vagyunk itt. Jó. Na ez így elég jó volt. Nem vagyunk itt. Hát akkor itt vagyunk. Hát ezt nem hiszem el, komolyan mondom. Valahogy nekem így nem megy most ez a lopakodás. Nem tudom. Nem azért, mert nem tudnék, csak lehet, hogy kapkodok meg ilyesmi. Lehet, hogy ez is ilyen türelemre épül ez a játék. Kivárod azt a pillanatot, hogy jó legyen. Ez elég menő volt, mondjuk. Jó, megcsináltuk. Hogy nem vettem én ezt előre észre? Nem tudom, na mindegy. De ott van egy láda, hiszen kinyitunk. Kezdem unni ezt az autózót. Kicsit zavaró. Ez az. Menjünk tovább. Azt nem tudom, ugye? Ide nem is lehet bemenni. De be lehet. Megkapom ezt a gombot. Ide bemegyünk már csak azért is. Jaj. This is so much fun. This stuff stings way less than I expected. That's the mixing room up ahead. So we Jó. go in and shut down the mixing machine? I learned about their plan the same time you did, Jim. There hasn't Akkor really most been nekem much time aha. for detailed planning. Yeah, sure, that's a fair point. Fixen, hogy jönni There's the fognak machine. itt. Let's do this. Biztos, hogy nincsenek egyedül. Ja. It's that guy in the costume! Hoppá! Ajaj, Redfoot tudja most már, hogy itt vagyunk. Bár a előzőnél szerintem már biztos tudta, de... Nem baj, megoldjuk, úgyis a verekedés ez sokkal jobban megy. Jó. Szia. Hoppá.
Miért mondja azt, hogy jump? Miért írja azt, hogy jump? Jó. Remélem a Bane fight is ilyen lesz. Nem hagyom neki, hogy elinduljon. Mennyi kombót verek rá, így jó ég. Hú, már megijedtem. Jó is. Shut this machine down, now. I got an idea. Let's get building. Oké, gyorsan építsük meg. Nagyon jó. Hey, now that's some serious phone power. Oké, most tönkre tesszük a gépet. Nice outfit. Sometimes if you draw a bad hand, you just gotta burn the deck. Burn, baby, burn! We need to stop him before he sends this whole facility into meltdown. Agreed. Hold on. Na ez most baj. Jó? This place is falling apart. He wants to bring this whole place down. We have to stop him. Oké, aha. Jó, értem. Úgyis most hagyjuk a izéket. Bocs! I'm not prepared. Mit csinál Batman? Hallod? Ebben a videóban csinálom a legcikibb dolgokat, de komolyan. De el lesz most kapva. Ez mondjuk most elég menő volt. Jó? Azt hiszem, hogy... Ó, tényleg, Gordonnal kell ezt is csinálni, igen. Kicsit menjünk akkor Gordonnal. Oké, egy kis verekedés, bár mondjuk nem kéne megszökni Red Hoodnak. Itt tudjuk, hogy nem Red Hood. Hopp. Jó. Oké. He's really turning up the heat. Black leather may have been a bad choice, Batman. Mi ez valami? Hát azért most már biztos nem fogom, nem. You! I have a little something for you. Just a minute. Please just bear with me. It's no, not that. That's for later. It's in here somewhere. Aha. Az komoly.
smile on its face, and Olyan there's kedves. nothing you can do about it. Szóval, ha megdobálnálak egy kis ránggal. Hát, Gordon az szépen belefutott. These Ah, things okay. really give you more bang for your buck. Ah. Kaboom! Well, this has been a real blast, but I gotta run. Mit csinál ez? Can't let him get away. Megint Gordon kell. The controls are behind that safety glass. Oké. De jó. Beakad, de nem baj, mert nekünk úgyis van leprönünk, szóval... I don't think this place can take much more. Akkor futás utána. We need to hurry. De... Hallod, én ezt nem akarom elhinni tényleg, hogy ez van ilyen. Halló? Batman beakadt. Good job, you're not skipping. De nem lehet ilyen... pedig amúgy lehet, hogy nekem van ilyen elképzelésem, de szerintem menőn néz neki, hogyha... Hopp. De jó, hogy ez itt van. Ó, gyerünk, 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 gyerünk. Boy, am I glad that was water. Nem tudom most mi van velem, de most a legtöbbet bénázok amúgy. Looks like we can make the airflow lift these blood. Na? Ja, hát persze. Farewell, Bat Fool and Officer Mustache. It's been a real blast. Nyilván még mindig tudnom kéne, ez egy Lego Batman játék, nem a... This place could blow any minute. Azért Arkham Knight például, ahol lehet ilyeneket csinálni. Nekem most, érted, volt tervem, hogy mitől ráugrok, hogy ilyenek, de nem. Felejtsem el. Nem is megy odáig át. Oh. You have to stop. If Okay. this place explodes, the effects will be felt across the entire country. Smiles really are. Eddig ő a legerősebb amúgy, ahogy látom. Nézd már meg, mennyit kell beleütni, de amúgy ez jó. Szép. Ó, te jó ég. Kösz. De a gameplay az valami zseniális. És a combat rendszer. Jó. Ja. Menjetek innen. Köszi. Jó, jó. Nice try, but it's painful. Fussunk utána, remélem nem lesz már több ilyen bénázásom. This is our last chance. If we don't stop him now, it's all over. Both of us need to lift this, quickly. Jim, get over here now. Jó. Well, it's time to retire. Feel free to drop in. I always Oh. want to go out, Catch me
Jó. You ever dance with the devil in the pale moonlight? Give me your hand. Whoa! Pull him up! Mi van, hogyha nem adom amúgy a kezem? What are you, nuts? It's a man! Ha hagyom beesni a vízbe. Break up the specialist hardware. Mit csinál? Jézus, mi volt ez? What is this, detective? Jó, itt a humor, You guys pals or something? itt fullos, de... Mi volt ez a béna fisbomba? És az a lassú ereszkedés felfele. Bizony. Hát srácok, lehet, hogy akkor vége. Itt hagyjuk ebbe, szerintem. Azért nézzük meg, mit kaptunk. Egy aranykockát szintén. Mindig... Wow! Skeleton Gordon. Zero year. Az komoly. Meg egy kártyát. Egyet tudtunk összegyűjteni. Hát az szomorú. It was a bat, I tell ya! A bat! Yeah, that's what they all say. Senki nem hisz nekik. Why do we always have to meet so high up? Huh? Guess I like the view. The commissioner thinks you're dangerous. What do you think? I think you're trying to help. I've got something for you. No. Not sure what the other cops will say, but I put it on top of the GCPD. Let's head to Tricorner when you're ready. Hát nem tudom, srácok, hagyjuk itt, abba, vagy ne? Szerintem igen. Na srácok, ha tetszett ez a videó, akkor ne felejtsetek el feliratkozni, lájkolni, megosztani ismerőseitekkel, a következő videóban találkozunk. Sziasztok!